Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Miket ettem július második részében, mielőtt belecsapunk egy pár infót így az elején. Szóval legelőször is a reggelimet mutatom nektek. Képzeljétek el, az előző részben mondtam, hogy voltam a Lidlben vásárolni, és elcsábultam, október óta nem ettem ilyen péksütit, de mondom, most veszek magamnak egy ilyen giroszpárnát, és annyira vártam rá, hogy végre beleharapassak, és amikor beleharaptam, nem jött az az élmény, úgyhogy egy darabig nem veszek, nem jött az a wow érzés. Úgyhogy így indult ez a nap. Ebben a részben vegyes bazár lesz, ami a főzéseket illeti, ugyanis egyrészről az előző részben direkt nem említettem nektek, de most elmondom már, azért, mert mire ez a rész kimegy, már rég elveszíti az aktualitását, hogy Vivike nyaralni van, tehát ő a sulimenzában is azért nem szerepelt, mert nyaralni volt, és elvileg 2 nap múlva érkezik haza. Mi még Marcival sulimenzázunk, ebben a részben 3 sulimenza lesz még, sulimenzás kaja. Viszont az előző részt úgy zártam, hogy sütöttem egy nagyon finom ilyen csirkés ételt, úgyhogy abból is van, és még a tegnapi sulimenzásból is, tehát most kapásból 5 féle étel közül lehet választani a mai nap, úgyhogy ezeket meg is mutatom nektek egyben. Az első, a sulimenzás, brutális mennyiségű 1,2 literes leppencsleves. Ha valaki másodikat szeret, akkor választhat cukkini főzeléket, majd közelebbről is megmutatom nektek, ilyen fokhagymás apró pecsenyével, amit ráraktam. És ha még ez nem lenne elég, akkor van pöszmételeves. Ezeket csak azért mondom, mert valaki írta, hogy úristen, biztos éheznek a gyerekek. Hát szó nincs erről, hála jó Istennek. Sőt, azt gondolom, hogy aki ennyiből nem tud választani, az nem is éhes. Van még tészta, rakott tészta, és az előző részben mutatott vacsora, ez a jutórós csirkemell, meg sima csirkemell krumplival. És van egy csokoládé is. Hol vagy? Itt vagy. Szóval van egy csokoládénk is. Én valószínű sulimenzást eszek, Marci szerintem leppencsleves fog, a tegnapi tésztával, én meg majd meglátom. Úgyhogy folytatódjon ez a sorozat. Na, itt van a rengeteg kaj, mindjárt eldöntjük, hogy mit eszünk, és azt még elfelejtettem mondani, hogy nem lesz nagy alkotás ebbe a hónapban se a konyhámba, ugyanis 3 nap sulimenza után a gyerekek 1 hét úszótáborba mennek, egy fullos táborba, ahol reggelit, ebédet és uzsonnát kapnak, úgyhogy jövő héten, ahogy ígértem nektek, ilyen szilumencsvárak lesznek. Jó kis kapros, jutórós, nokedli, grillezett szendvics, meg mondjuk paradicsomos tészta, úgyhogy ilyen konyhamentes zóna lesz, ilyen 10 perces ételekkel. Pöszmételeves, egresleves, erre esett most a választás az első fogásnál. A fogás. Szóval láthatjátok, cukkini főzelék, a mai ebéd, ezzel a fokhagymás apró pecsenyével. Sziasztok, fogászaton voltunk, úgyhogy most jöttünk haza. Még nem lehet enni, de vacsi, egyszer egy ilyen pizza, egyszer egy ilyen, de szerintem egyet sütök meg, és akkor Marcinak van még tegnapról a grillhús. Ez egy ilyen csípős pizza, úgyhogy jövök majd vissza a kész kajafotókkal, párom vette az Aldiban. Szóval a vacsorám 3 szelet ilyen kis csípős pizza, azaz egy fél pizza volt. Finom, de tényleg nagyon csípős. Reggel még ettem egy szeletet, és ebédre sulimenzás ebéd lesz, ami nem más, mint tárkonyos sertésraguleves és lekváros bukta. Holnap érkezik haza Vivike, úgyhogy ezen a napon előre dolgoztam. Hagyma, paprika, paradicsom, és megy bele a csirkecom, jó kis paprikás csirke, házi koviubival, az előző részben láthattátok, azokat is leszűröm, rotyog közben a paprikás csirke, és kész is lesz estére, kihűtöm, és megy be a hűtőbe, és holnap viszem el itthonról. Mi pedig este ettük, amit még találtunk, volt akciós saláta, kolbászfalatka, és még mindig volt a pizzából, úgyhogy én egy ilyen akciós 500 forintos csirkés salátát ettem, cézársalátát, párom is, de ő még evett hozzá mást is,
ez pedig a reggelim tegnapról maradt kolbászfalatkák, és nekiállok nokedlit szaggatni, ugye a tegnap elkészült paprikás csirkéhez. Ezt láthatjátok itt éppen. Pici nokedli szaggatóval csináltam, amit a kínaiba vettem, és nagyon-nagyon szeretem. 5 tojásból készült a nokedli. Sziasztok, itt a Miket ettemben, mert a sulimenza is forog, ma van a sulimenzának a második részének az utolsó napja. Tegnap, ahogy láthattátok, felraktam a paprikás csirkét főni, ez volt az isteni szerencét a gyerekek, mert olyan szarul aludtam, hogy reggel 8:30-kor keltem föl, 10-re megyek Vivikéért, úgyhogy nem lett volna kész a csirke. Most frissen szaggattam nokedlit, és leszültem a kovászos uborkát tegnap. Abból is viszek, mert hogy Vivike ma tér vissza a nyaralásról. Ezt már valamelyik videóban lehet, hogy mondtam a sulimenzába. És lényeg a lényeg, hogy viszek zöldbablevest is, és Vivike itthon ebédel, de ezt apukámiknak viszem, legyen friss kajájuk nyaralás után. És holnap pedig vendégség lesz akkor nálunk, úgyhogy ma arra fogok egy kicsit még pontosítani, összpontosítani, salátát készítek elő, és igazából felvágok még dolgokat a grillezéshez, de hogy mindent szombaton frissen akarok készíteni, úgyhogy ennyi. Én ma sulimenzát teszek, ami köleses húspogácsa és petrezselymes krumpli, úgyhogy majd jövök vissza az ebédfotókkal. Útnak indulok az elkészült kajákkal, amit leviszek apukáméknak, az elkészült paprikás csirke, kovászos uborka, nokedli, és a sulimenzán még felmarkoltam a zöldbablevest, úgyhogy azt is elvittem nekik. Közben ez Marcinak a paprikás csirkéje, koviubival, mert természetesen itthonra is hagytam belőle, úgyhogy neki ez volt az ebédje, ez pedig a Vivikéjé. Na, itt vagyok a másodikkal, ugye mondtam nektek, hogy ma nem lesz leves, mert elvittem apujékhoz. Köleses húspogácsa, petrezselymes, burgonyával, sulimenzás ebéd. Délután nekiálltam előkészülni a holnapi vendégségre, legelőször is egy ilyen citromos teát készítek, egy ilyen limonádét, amibe került ugye nyilván citrom, citromlé, lime, és megy be a hűtőbe. Ezek holnap pont összeérnek, mire jönnek a vendégek, aztán egy nagy adag saláta, amibe került uborka, hagyma, paradicsom, paprika, sóztam, készítettem hozzá egy ilyen ecetes cukros levet, ráöntöttem, és ezt is beraktam a hűtőbe. Holnapra össze fog érni nagyon finoman az ízek. Cukkini előkészítve a grillhez, karalábé felvágva a leveshez, hús előkészítve, kikloffolva, tetőre megy a hűtőbe, a grill is előkészítve, befűszerezve, előkészítettem az Excite-ot, a terítéket, és akkor most megvacsorázunk, egy kis kolbász, egy kis maradék bundás kenyér, amit a gyerekek meghagytak, mert ők azt vacsoráztak, ez pedig a gyors kis bekapós reggeli. Nagyon korán keltem, 11-re jönnek a vendégek, addigra mindennek kész kell lenni, úgyhogy legelsőnek a pogácsát sütöm ki, ez Lidl túrós pogácsa, akkor készítek egy ilyen vajas zöldséget, rajta van a használati útmutatón, hogy pici vízben kell azzal a vajjal, amit adnak hozzá, felrakni, fő a karalábja a krémlevesnek, készül még rizs, és itt van a sorrend, pipálom, ami kész van, hogy tudjam, hogy semmit nem felejtek ki a menüből, megsültek a pogácsák, és közben sütöm a krokettet az airfryerben, itt van a panírozott, előre panírozott karfiol, ez is airfryerben sül, tehát ez az airfryer nekem nagyon megkönnyíti a munkámat, nincs olajszag, hamar kész van minden és egészséges, sütöm a mozzarella stickeket, kétféle karaj lesz egy rántott húsos, közben mutatom nektek, hogy mennyinél jár az idő, és hogy már mennyi mindent elkészítettem, és ugye ezek már mind kisültek, és még valamit mutatok, nem tudom, mit akarok mutatni. Ja igen, hogy itt van a saláta is bent, készítettem egy tartármártást is közben, úgyhogy sülnek a húsok. Az egyik az, amit láttok, ez a paprikás lisztben forgatott karaj, olyan, mint a hek, olyan paprikás lisztet kapott, a másik pedig rántott hús lesz igazából, ez is karajból. Szóval az első fogás az karalábé krémleves, amihez volt levesgyöngy, meg pirított kenyérkocka, mindenkinek nagyon-nagyon ízlett, nagyon finom volt. Aztán a második fogás az meg ilyen vegyes bazár, ahogy láthattátok, tehát különböző köretek, rántott karfiol, rizs, krokett, a karaj, kétféle karaj, chili szósz, tartálmártás, mozzarella stick, kihagytam még valamit? És ahogy láthatjátok, ja igen, párolt zöldség, volt házi kovászos uborka, édes uborka, úgyhogy ebből szedett mindenki igazából magának, amit gondolt.
Itt az én tányérom, mindenből egy kicsit, minden finom volt, minden frissen készült, úgyhogy nagyon ízletes volt, főleg nekem a tartármártás imádom. Aztán voltak még ilyen sós dolgok is délután, illetve jeges kávé, hogyha valaki szeretett volna. Este pedig grilleztünk, egyébként jégkrémek is voltak, azt nem vettem föl. Különböző grillek lesznek, bent sül az airfryerben a krumpli. Grillkolbász volt, kicsi, nagy, és amiket én bepácoltam előre, tarjákat, volt még cukkini, illetve grill sajt, és láthatjátok, hogy én éppen itt grillezek. Igazából ahogy sült, úgy fogyott, úgyhogy így egyben nem tudtam nektek levideózni, mert ahogy sült, mindenki jött és szedett, és akkor a gyerekek ketchuppal ették, sült krumplival, volt ugye a saláta, amit előző nap megcsináltam, nagyon finom lett, és akkor mindenki szedett, láthatjátok, én szedtem a kicsi grillkolbászból, a nagyból, a tarjából, a grillsajtból, a cukkiniből, a salátából, úgyhogy nagyon-nagyon fincsi volt minden, ez pedig a másnap reggelim. Sziasztok! A tegnapi vendégség után vagyunk. Nagyon jól sikerült, jók voltak a kaják, pakoltam is a vendégeknek, és ahogy láthatjátok, még így is maradt, úgyhogy ma ezeket fogjuk enni. Maradt egy kis leves, egy kis saláta, rizs, krumpli, vajas párolt zöldség, tartármártás, az esti grillből is maradt, édes chili szósz, rántott húsok, karfia, krokett és sajt, úgyhogy ez a mai ebédünk, mindenki eszik, amit kíván, úgyhogy jövök vissza majd, hogy én mit választottam. Szóval ez volt az ebédem, és délután volt ez a Lidl-ös citromos sütemény, ami minimális alkoholt tartalmaz. Azt fogom megkóstolni, mert a buliban nem evett belőle senki, de a felét elcsomagoltam a vendégeknek, úgyhogy isteni volt, de majd még később mesélek róla egy kicsit ebben a részben. Hát ez egy ilyen nap, még egy kis sósat is ettem délután, a vacsora pedig a gyerekeknek bundáskenyér, és mi pedig még mindig ettük a grilleket, mert még mindig volt, úgyhogy abból csináltam magamnak egy kis tálat, a maradékokból, meg a szószokból egy kis zöldséggel. Szép jó reggelt, sziasztok! Itt a Miket ettem be. Ma július 21 van, reggel 6-kor keltünk. A gyerekek az éves úszótáborukat töltik Debrecenbe, minden nap 8-tól 4-ig vannak, ott reggeliznek, ebédelnek, uzsonnáznak, úgyhogy ez a hét egy megúszós hét lesz. Azt teszek, amit találok, nem jár a solimenza, és nagyon egyszerűeket fogok főzni, úgyhogy most reggelizek, mert már nagyon éhes vagyok, mindjárt mutatom, hogy mi lesz a reggeli, még én sem tudom. Elkészült a reggeli, ez 168 kalória, amit itt láttok, nincs benne margarin, csak 2 szelet csirkemelsonka, pici sajt és vékonyan ketchup, tósztkenyér, egy paradicsom és 3 ubi. Ez a mai reggelim, és természetesen a Cola és Zero Cola. 2 kalória van 100 ml-ben. A mai kapros, jutúrós nokedli elmarad, mert hogy még mindig van grill, és nem fogom kidobni. Harmadik napos, úgyhogy igen, azt teszem, úgyhogy mutatom. Hát ennyi maradt a grillből, tényleg nem sok, majd felturbozom salátával, de mivel hogy ilyen kevés volt, ezért egy mencsvár paradicsomleves most megeszek előtte, jövök vissza a komplett másodikkal. Vagyok a másodikkal, végül még találtam egy nagyon kicsi szósz, tartármáltás, csilit, úgyhogy ezzel eszem, nem lesz savanyúság, nem keverem. A süti, amit vettem a vendégségre, végül meg se lett bontva, mert hogy annyi minden volt, hogy senki nem kívánt, viszont oda csomagoltam a vendégeknek, és bár van benne alkohol, nagyon kevés százalék és abszolút nem érződik, úgyhogy simán ehet belőle szerintem kisgyerek is. Kb. Annyi alkohol van benne, mint mondjuk egy, nem tudom miben. De hogy aki dianás cukron nőtt fel, meg Sherry Queen-en, annak ez
lópikula, mert semmi nem érződik, és isteni finom, és annyira kis könnyű, hogy szinte nincs is tésztája. Túrós sonkás tészta lesz tejföllel estére. Készen van a túrós tészta, majd ha jönnek a gyerekek, akkor frissen raknak rá tejföld. Én estére 2 szelet ilyen pirítóst tettem, paradicsommal, sajttal, zöldségekkel és 2 szelet csirkemelsonkával. Jó reggel, sziasztok! Már régességgel indult a reggel, fél 7-kor keltem, 8:45 van. A mai reggelin pedig egy klasszik összenyomi, amiben margarin helyett ugye naturjoghurt van, 2 szelet csirkemelsonka, pici saj és lilahagyma, ment rá édes csiliszósz, 1 paradicsom, úgyhogy ez a mai reggelim, jövök vissza majd később az ebéddel. Sziasztok! A mai ebéd kapros, jutúrós nokedli. Friss fagyasztott faporból, és szaggatom a nokedlit. El is készült a mai ebédem, a kedvenc kajám ever, kapros, jutúrós nokedli, 2 tojás, liszt, pici víz, kapor, és csináltam mellé egy ilyen kis salátát, ami igazából csak zöldségek bespiccelve, kis olívolajjal meg sóval, úgyhogy szedek, és mutatom nektek egybe, hogy milyen. És ahogy láthatjátok, még maradt is, ha ma nem fogom megenni, akkor marad holnapra. Mit szólnátok egy kis kóstoláshoz, mert 1000 éve nem volt, úgyhogy megkóstoljuk ezt a nagyon finom ételt, amit ajánlok mindenkinek, ha még nem kóstoltátok. Köretként, de így teljes értékű egytálételként is isteni finom. Na nézzük is meg. Ne csináld ezt velem, meg fogom enni az egészet. Isteni finom, jó kis sós, könnyű, laktató, egyszerű, olcsó, de nem lehet cserébe abba hagyni, mert eteti magát. 5/5. Estére a gyerekeknek készítettem csirkemelből pörköltöt, amit spagettivel fogyasztottak és uborkával. Délután leszettem az első adag termést, ami idén jött, a paradicsomot, és utána rendbe raktam az egész ágyást, egy kicsit visszávágtam, kacsoltam, elsőre csak ennyi paradicsomot tudtam leszedni, de majd láthatjátok, hogy utána lesz még rengeteg vacsi hamburger, amit párom vett a kisboltba, és eközben néztük Magyar Péteréket, mert éppen Debrecenben voltak. Ma is ugyanazt fogom enni, amit tegnap, naturjoghurt, 1 szelet csirkemelsonka, 1 karika hagyma sajt, házi paradicsom, amit tegnap szedtem, ez az első adag, uborka, és egy kis házi limonádé. Sziasztok! A mai nap is egy ilyen megúszós kaja lesz, ami nem más, mint egy nagy krumpli, ami ilyen 200 g-os, és találtam még a hűtőben zöldségeket, ez esetben egy ilyen nagyon kicsi patiszonnak a felét, egy fél cukkinit, ezt hozzávágtam a krumplihoz, raktam még bele lilahagymát, fokhagymát, paradicsomot, és azt hiszem, hogy ennyit. Ezt egy picit befújtam olívaolajjal, sóbos, és fólia alatt fogom megsütni, úgyhogy a mai ebédem sült zöldségek, amihez fokhagymás görög joghurtot fogok enni, abba fogom mártogatni, ma hús nem lesz, úgyhogy jövök majd vissza, ha elkészül. Na, közben rájöttem, hogy még van egy pici jutúró, úgyhogy a megsült zöldségekre ezt rá is rakom, és szépen ráolvad. És visszarakom a sütőbe addig. Na, visszatértem az ebéddel, és végül is úgy gondoltam, hogy van rajta bőven jutúró. Én joghurttal már nem fogom enni, hanem helyette inkább szedek egy kis házi koviubit, úgyhogy egyszerű zöldséges étel az ebéd, házi koviubiból és friss limonádéval. Nagyon-nagyon jól néz ki, szerintem nagyon laktató is lesz. Estére készítek egy kis lepcsánkát, de még volt a gyerekeknek pörkölt spagettivel, úgyhogy mindenki más evett. Én azt hiszem, hogy én lepcsánkát ettem, igen, kemény 1 darabot tejföllel és sajttal, úgyhogy ez volt a vacsorám, és másnap ugyanez a reggelim. Készítem az ebédet, szerintem kitaláljátok mi lesz, paradicsomos tészta, a gyerekek táborban, úgyhogy nekem pedig ez pont elég is lesz.
sziasztok! Így itt a csütörtöki napon. A gyerekek ugye a héten táborban vannak, úgyhogy azt eszek, amit találok. Húst nem eszek a héten, nem azért, mert nem szeretem, hanem hogy nincs kedvem hozzá. Estére viszont ugye főzés. Nekem készült egy kis pomodoro spagetti, tehát paradicsomos tészta, hogy áll a szempillám. Gyerekek nagyon jól érzik magukat a táborba, éttermi ebédet kapnak, kicsi kis csészében leveskét, másodikat, délelőtt is kapnak kaját, és délután is, egész héten az akvatikumban vannak, az élményfürdőbe, hétfőtől csütörtökig, és minden délután máshol vannak. Tegnap előtt a Debreceni strandon voltak, és ma is ott vannak. Ők ilyenkor kapnak külön még költőpénzt, amit el tudnak költeni, valamelyik nap giroszpitát vettek, tegnap fánkot, kaktuszt, jégkását, tehát mindig, ami nekik a kedves. Ezen felül még szoktam berakni nekik egy-egy csomag kis chipset, vagy ropit, innivalót, de azt is kapnak pluszban ott, úgyhogy jól érzik magukat, szuper idő van. Ma ez a megúszós kaja, holnap pedig csavargási lesz. Anya kimozdul, egész nyáron nem voltam sehol ilyen shoppingolós helyen, úgyhogy holnap megyek a kínaiba, elvileg lesz róla egy mini vlog, ha sikerrel járok, de most mutatom az ebédemet. Szóval ma egy újabb kedvenc étel került terítékre, itt a Szilu konyhájában a paradicsomos tészta, parmezánnal biztos finomabb lenne, de nekem trapista van itthon. Paradicsom, bazsalikom, olívaolaj, tészta, só, bors, és semmi extra, fokhagyma. Úgyhogy jó étvágyat nekem, imádom. Vacsorára görög joghurtból készítek egy ilyen fokhagymás öntetet. Itt van a husi bepácolva csirkemel, amit kisütök, és elmondanám nektek, hogy eddig ez volt a legfinomabb gyroszom, ugyanis egyben megsütöttem a húsokat, és utána vágtam fel, mindent előkészítettem vacsorára, puha, omlós volt, szóval én szerintem most már mindig így csinálom majd, hogy egybe sütöm meg, és aztán így ilyen kis szaggatott húsként felvágom. Nagyon-nagyon finom volt az öntet is, nagyon ízlett. A reggelimet láthatjátok, szalámis összenyomi. Sziasztok, nem voltam itthon, és még most megyek tovább is, vlogolok is közben, úgyhogy le volt akciózva a Lidlbe ez a penne bolognese, hazajöttem, megeszem, egy kólával folytom, aztán megyek vissza dolgomra. Estére hamburgert terveztem, a bucikat lepirítom, a kész hamburger pogácsát kisütöm az airfryerbe, és rakunk bele zöldségeket, majonézt, ketchupot, és így fogyasztottuk vacsira. Reggelim egy kis mustáros kenyér sajttal, csirkemelsonkával és paradicsommal. Ez egyébként egy szombati nap, úgyhogy pénteken mindig előre dolgozom, ismét így volt, bepácoltam a csirkét, amit befűszereztem, ez csirkeszány volt, igen, és airfryerbe sütöm meg, rizsdesz hozzá, és iszok délelőtt egy ilyen kis ajándékvizet, párom kapta ajándékba, úgyhogy mondom, jó lesz, ez nekem jól be volt hűtve, nem tudom, ismeritek-e, különösebben nem volt semmilyen íze, mint ahogy a vizeknek általában. Szóval gyerekeknek fokhagymacrémleves, nekünk pedig, mi ez? Harcsa halászlé. És akkor a második airfryban sült csirke, rizssel, de majd mutatom. Nagyon laktató ez a halászlé, tehát ezután, a halászlé után annyira már nem is nagyon éhes az ember, úgyhogy én is csak egy kis csirkeszárnyat ettem, pontosabban másfél csirkeszárnyat, mert ugye én el szoktam így darabolni ezeket, egy kis rizs és uborka. Délután ettem egy kis dinnyét, pedig nem nagyon szoktam, de ez most nagyon finom volt, ez a Lidl-ös dinnye. Hússaláta, ajándék Lidl termék, ezt megbontjuk estére, én csak zöldséget és salátát fogyasztottam mellé, nagyon finom volt. A mai reggelim az görög joghurt és fokhagymás pirítós zsírral megkenve, sajttal, zöldségekkel, szalámival és almalével. Ebédre kétféle kaja fog készülni, és ahogy láthatjátok, tojás helyett görög joghurtba paníroztam be a csirkecombokat, mert hogy nem volt itthon tojás, és ChatGPT azt mondta, hogy az is helyettesíti, és igaza volt.
Házi uborkasaláta is készült még, van még halászlé, a gyerekeknek krémleves és paprikás csirke volt, nekünk pedig halászlé, az, ami ott van az edényben, az már nem is lett elfogyasztva. Nekem a második rántott csirkecomb, ezzel a görög joghurtos panírral isteni volt, fél krumpli és házi ubisali. Délután leszettem a paradicsomokat, nagyon-nagyon szépek, este pedig elmentünk Vivivel a Mekibe, és hoztunk haza kaját, gyerekeknek egy Happy Meal pluszban sajtburger, páromnak valami extra burger, és én pedig egy dupla húsos sajtos McRoyalt kértem, zéró kólával, és közben magyarósiékat néztük a tévében. Jó reggelt, sziasztok! Július 28 hétfő, ez a hét semmi érdekeset nem tartogat számunkra. Olyan szempontból, hogy 3-an vagyunk itthon, nincs tábor, nincs még nyaralás, semmi nincsen, és suli menze sincs, szóval megúszós hét lesz ettől függetlenül, de majd mutatom. Nekem a reggelim egy toastkenyér, megpirítva, fokhagymával, olívaolajjal és saját koktél paradicsommal, amit tegnap szedtem. Ennyi az én kis reggelim, és jövök majd vissza az ebéddel. Ebéd, fő a tészta, jó, most vettük a kópa rövidcső, és akkor tegnapiak, tehát maradt még egy kicsi fél krumpli, ez az enyém. A gyerekeknek egy-egy paprikás csirke, ott a combnak, nem tudom kinyitni. Megmelegítjük, nekem maradt rántott hús, egyet fogok enni, és még maradt tarhonya is, de kevés. Úgyhogy ennyi a mai ebéd, maradékok. És most jöttem rá, hogy még van uborka saláta is. Szóval az én mai ebédem tegnapi rántott csirkecomb, 12 dekás, panírral együtt, hát egy picit égettebb, mindegy, nekem jó lesz. Saláta, házi paradicsom, pici só, egy fél krumpli és görög joghurt. Délután nekiálltam szívpalacsintát sütni, az első 3 az, megmondom őszintén, kuka lett, ahogy szokott, de a többi az nagyon finom volt, és ezt fogyasztottuk. Én igazából csak egy darabot ettem, inkább ittam még előbb egy kávét, ezt nagyon szeretem, ezeket a kávékat, délutáni jeges kávé, és akkor egy ilyen szívpalacsinta még bement mellé, és ennyi. Párom hozott az Aldiból pizzákat, ez a sonkás a gyerekeké, ez pedig a csípős, de így is leszettem róla a pepperonit, ezt felturbóztuk paradicsommal, ezt mi ettük, én egy fél pizzát ettem vacsira. Reggeli házi paradicsom, pirítós kenyér sajttal, szalámival és almával. Sziasztok, itt a keddi napon. Délelőtt nem voltunk itthon, most akkor ebédelni fogunk, kicsit korábban, mert megyünk be Debrecenbe, úgyhogy arra vagyok itt készülődve közben. Mutatom, mi lesz a mai ebéd. Szóval a gyerekeknek bolognese penne, a fagyasztóból vettem ki, egy-egy pennét esznek, bár Vivike ennek a felét se fogja megenni, nekem pedig még mindig van rántott hús. Van egy maradék hamburgerhúsi is, és van hamburger zsömle, úgyhogy valami hamburgert készítek magamnak. A hamburgerhús ment a macskáknak, nem nézett ki jól. Levágtam a csontról a rántott csirkecombot, úgyhogy de meleg, ezt belerakom ebbe, és kerül még rá zöldség, de majd mutatom. Na és még ment rá egy kis sajt, úgyhogy ez a megúszós, maradék megmentés csirke burgerem. Jó étvágyat! Ebéd után Vivivel elmentünk a New Yorkerbe, a Sinsaybe, a H&M-be, a Tacoba, a C&A-ba. 4 óra múlva hazajöttünk, majd leszettem a paradicsomot. Estére bundás kenyér készült a gyerekeknek, és mivel maradt, úgy gondoltam, hogy én is megeszek egyet, volt még hozzá maradék hússalát és zöldség. Reggeli paradicsompirítós. Sziasztok! A szerdai napon picit izzadt is a fejem, és krémezve is vagyok. Tornáztam is, meg egy kis ilyen testápolás is volt. Szóval a mai ebédek azok mencsvárak lesznek, mondom is. Van egy lebbencslevesünk a suli menzáról, fagyasztva volt, megmelegítjük. Aztán van egy házi rakott karfiolunk, ez is melegítés. És ugye tegnap a gyerekek ettek pennét, egy doboz elfogyott, és a másikból ennyi lett elfogyasztva, úgyhogy itt van még ez is. Úgyhogy a mai ebéd lebbencsleves, bologna is benne, rakott karfiol, és jövök majd vissza a tálalással, nem tudom én nekem melyik jut, levesből jut mindenkinek, és a második majd mindenki eldönti, hogy melyikből étkezik. Én úgy döntöttem, hogy eszek egy kis lebbencslevest, és másodiknak pedig a rakott karfiolt.
Sajnos én a rakott ételekkel abszolút nem szoktam jól lakni, úgyhogy délután ettem egy sportszeletet, ezt a fehér csokist, isteni volt, majd túrós pogácsát sütöttem az airfryerben, ebből is ettem vagy 3, leszettem ismét az aznapi paradicsomokat, és Lidl-ös hamburgerzsemlét pirítottam száraz serpenyőben, majd volt otthon sertéshúsom, amit befűszereztem sóval, borssal, és hamburgerhúsnak megsütöttem vékony olajon, ez került a bucikba, illetve cheddar sajt. Egyébként aznap itt volt Vivike barátnője is, és még sült krumplit is sütöttem nekik. A reggelimet láthattátok, maradék pogácsa, naturjoghurt és paradicsom, és készül az ebéd, ami nudli lesz lehet. Sziasztok, itt a miket ettem utolsó napján, hát így még sose jártam. Szóval készítem az ebédet, de ebből nem lesz ebéd, mert szétfőtt. Házi nudli, mindent úgy csináltam, hogy szoktam, és ez lett belőle. Nem lelhető fel a nudliknak a teste, úgyhogy ez esetben ez az a fél kiló krumpli, amit láthattatok a Lidl vásárlásnál. Ugye ki volt hűtve, meg minden, szóval reggel óta ez a pepecselés ment. Csináltam hozzá a morzsát is. Na. Úgyhogy valami B-verziót ki kell találnom, mert leves még van, a lebbens leves, de második az nincs, úgyhogy körbenézek a fagyasztóba. Mivel már nincs idő húst kiolvaszgatni, ezért gyors megoldás. Egy kis tészta fog főni, rövidcső, paradicsomos tészta lesz, de fel lesz turbózva egy csomag csirkemelsonkával, mutti paradicsom sajt, hát egy ilyen sonkás paradicsomos tészta. Tehát az elhatározás után nagyjából 15 perccel kész is a második. Rengeteg lett a tészta, úgyhogy nem szedem ki az egészet. Még lehet, hogy holnapra is hagyunk, és akkor lesz belőle sajtos tejfölös sonkás tészta. Összekeverem, szaftos legyen, és majd jövök vissza a végeredménnyel. Na, túl vagyunk az ebéden. Maradt pucértészta, maradt egy jó nagy doboz paradicsomos tészta is, úgyhogy a következő részben biztos láthatjátok, mert én fogom enni, és a panírmorzsát tesóm azt mondta, hogy semmi gond, ha nincs felhasználva, be lehet rakni hűtőbe, pár napot kibír, úgyhogy jövök vissza az utolsó kajával ebbe a részbe, a vacsival. Gyrosz hoztak a fiúk, úgyhogy ezzel zárul ez a rész, remélem tetszett nektek. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és el ne felejtsétek megnyomni a hype gombot, hogy anya felkerüljön a hype listára. Ezzel nagyon sokat segítettek nekik. Köszönjük szépen, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!